Az Ajkán aratott győzelem után a Ferencváros ellen első hazai sikere megszerzéséért indult harcba a Nyíregyházi gárda. A középmezőnyhöz tartozó zöldfehérek azonban gyorsan tudatosították, hogy ezúttal még csak szoros sem lesz a két csapat korábban többször is döntetlennel végződő találkozója. A fővárosiak jól kezdtek, és előnyüket magabiztosan meg is őrizték a mérkőzés végéig, így a házigazdáknál 126 fával többet ütve végül 7-1-re nyert a Fradi. Rögtön a mérkőzés első sorában azt lehet mondani, hogy már eldőlt ez a mérkőzés. Ott közel 130 fás hátrányba kerültünk. A Magyarorsi Péternek is elcsúszott a csapatpontja, még az erős Adrián Szlovenszka Attila párosunk meg majdnem 100 fát kapott, és ezzel már majdnem, hogy el is dőlt a mérkőzés végkimenetele. Középső sorban a Botházi Péter kétszeres világbajnok meccsert a hetei Alex, lehet mondhatni, sima mérkőzést vívtak, és tovább nőtt a két csapat közötti távolság. A zárósorban igazából már csak a szépítőpontért léptünk dobóállásba a Kastura Zsolttal, és nagyon kellemes meglepetésre a Kastura Zsolt 600 fa felett 605-tel megszerezte a csapatpontot, és így 7-1 arányú vereséget szenvedtünk. De hozzáteszem, hogy a végjátékban sikerült faragnunk a hátrányon. Nekem is egy világbajnok Kovács Gábor jutott, és mindenképpen ez egy kellemes tapaszt volt még itt a vereség ellenére. A mezőny legeredményesebb játékosa a hazai pontszerző Kastura Zsolt volt, aki 605 fát ütve mindössze 4 fával maradt el egyéni csúcsától. Nagyon jó teljesítményt nyújtottam ebbe az évbe. Most sikerült ezzel a Ferencváros elleni mérkőzéssel megkoronáznom ezt a idei szezont, bár sajnos a csapatnak ugye nem igazán sikerült ez a szezon, ugyanis már most szinte 100%, hogy az NB1-be fogjuk a következő idén kezdeni. De én úgy érzem, hogy maga a csapat teljesítmény az nagyon-nagyon jó volt, és jó volt a lelkesedés, illetve a buzdítás a nézőtérről. Két fordulóval a Superliga zárás előtt a 39 pontos Szeged áll a tabella élén, egy ponttal megelőzve az Alaegerszeget. A két ponttal sereghajtó Nyíregyházi Tekeklub már kiesett a legmagasabb osztályból. Az NTK vasárnap Szolnokon vendégszerepel.